Pár név kellett, hogy rájöjjek. A szerelem nem csak érzés, hanem döntés. Bárcsak tudtam volna, hogy a szerelem nem csak érzésekről szól, hanem tettekről és döntésekről is. 3 évvel ezelőtt kapcsolatban éltem valakivel, aki elképesztő érzéseket váltott ki belőlem, elbűvölő, vicces és figyelmes volt. Azt mondogatta, mennyire szeret, milyen gyönyörű vagyok, és hogy velem akarja tölteni az életét. Elhitem neki, és azt hittem, én is szerelmes vagyok. De aztán megváltoztak a dolgok. Távolságtartóvá hidegé eszközön beszélt. Lemondta a programjainkat, nem vette fel a telefont, és kerülte a beszélgetés. Kifogásokat keresett, azt mondta, túlzásokba esem, és hogy sok a munkája. Próbáltam megérteni, türelmes lenni és támogatni őt, de borzasztóan éreztem magam. Magányosnak, elutasítottnak és már nem szeretetnek éreztem magam. Reménykedtem, hogy visszatér az, aki volt, hogy megmutatja, hogy tényleg fontos vagyok, de sosem tette meg. Végül rájöttem, hogy nem szeretett engem igazán. Csak azt tetszett neki, amit rólam elképzelt, az érzés, amit neki okoztam. Nem akarta belefektetni azt az erőfeszítést, elkötelezettséget és áldozatot, amit a szerelem igényel. Önző volt és nem érdemelt meg engem. Szakítottam vele, és ez volt életem legjobb döntése. Most olyan valakivel vagyok, aki igazán szeret. Minden nap megmutatja, kisebb nagyobb dolgokkal. Hogi törődik velem, hogi tisztelet értékel. Boldognak, biztosnak és megbecsültnek érzem magam vele. Ő engem választott, és én őt választom. Ez a szerelem.